Néhány napja ér csak véget a Sea of Thieves Reapers Boost eventje, most hétvégén már is új vizekre hajózhatunk a játékban a kapott bónuszt illetően. Mai nappal kezdetét vette a legújabb Sea of Thieves event, a Fight Nights, aminek keretén belül az Argalasz játékmóddal elért XP és arany kap egy jelentős boostot. Ennek pontos értékét egyelőre nem tudjuk, de valószínűleg hasonló lesz a közösségi hétvégéken kapotthoz. Szóval mindenképp érdemes lesz harcba indulni akkor is, ha a játék PvP része nem feltétlen tartozik a kedvenc szórakozásait közé. Hogy miért is? Nézzük meg! Ugyan a Sea of Thieves véleményem szerint nem tartozik feltétlenül a legnehezebben megtanulható, komplex FPS játékok közé. A hajó menedzselésének elsajátítása sokak számára fejfájást okozhat, főleg akkor, amikor harcra kerül a sor. A Fight Nights event alkalmából viszont szeretnék számotokra néhány alaptippet adni, hogy hogyan érdemes nekileselkedni a harcoknak. Supplies. Az első és legfontosabb dolog, hogy mindig szállj egy kis időt hajót készleteinek feltöltésére. Ezt kapitányi hajó birtoklása esetén megteheted a hajóácsnál egy kis arany kifizetése után, de ha nincsen még saját hajód, akkor se csüggedj, az outpostokon található hordókban minden általad kívánt készletet megtalálsz. Fordulj jobbra. Ha elkezdődött a csata, és visszanyerted a hajód feletti irányítást, mindig fordulj jobbra, ha sloopon hajózol. Ennek több okból is van jelentősége. A sloop bal oldala kevésbé sérülékeny, mivel egyel kevesebb léket kaphatsz itt, valamint ha az árbócod megreped, akkor azt mindig annak jobb oldalán teszi, így képes leszel azt megjavítani akkor is, ha ellenfeled ágyúzza a hajód. Őrizd a létrákat. A játékban található hangeffektek sorára érdemes figyelmet fordítanod. Az egyik ilyen, amikor valaki megragadja a hajó létráját. Az, hogy hogyan előzöd meg azt, hogy a hajódra másszon a kalóz, rajtad múlik, de használhatod a blunderbuss-t, ami nem régen kapott néhány komoly módosítást. Az egyik ilyen a megnövelt knockback, azaz a fegyver ellenséges kalózokra gyakorolt visszaütése. Másik megoldás, hogy mindig legyen kéznél blunderbombod, így ezt csak a létre tetejére kell dobnod. Hangeffektek. Mint már korábban is említettem, a játék hangeffektjeinek megismerése rendkívül fontos, főleg amikor egyedül játszol. Az első számú prioritásod mindig a hajód legyen. Ahogy többet játszol majd a játékkal, megtanulod kezelni a helyzetet, és pontosan fogod tudni, hogy mikor kell kimenni a hajódból a vizet, és mikor kell befoltozni a lyukakat a hajón. A titok a hangeffektek megismerése és a rendelkezésedre álló idő menedzselése lesz, főleg amikor harcolsz. Ágyúzás. Ha sloop harcban vagy, az egyik legjobb hely, ahol célozhatsz az ellenséges hajón, az ágyú. Ha sikerül ellenfeledet megakadályozni abban, hogy ágyúzzon, akkor nagy esélyed van arra, hogy megnyered a harcot. Ha viszont ő teszi ugyanezt veled, akkor tegyél meg mindent annak érdekében, hogy ne hajj meg. Az ágyút pedig anélkül is meg tudod tölteni, hogy interaktálnál vele. Így garantáltan lesz legalább egy lövésed, amivel akár más világra is küldheted a játékost, megfordítván ezzel a csata kimenetelét. Multitasking. Ez talán az egyik olyan dolog, ami miatt a játék PvP része sokak számára nehézséget jelent elsőre. A multitasking, azaz a figyelmed megosztása nem könnyű feladat. Kicsit könnyebb, amikor egyedül indulsz Argalasz harcba, ugyanis ilyenkor tudod, hogy ellenfeled is egyedül van, viszont duo sloop esetén mindig arra is kell figyelmet fordítani, hogy esetleg egyikük megpróbál hajótokra kerülni. Az Argalasz harcok nem mindig könnyűek, emiatt veszíteni fogsz. Sokszor. De ne csüggedj, idővel egyre jobb és jobb leszel, és a megszerzett tapasztalattal a hátad mögött képes leszel nyerni. Vesztenivalód nincsen, mivel kincs nem lesz a hajódon ezekben a harcokban, a megszerzett ászlókon kívül. Sok sikert, kalózok! És hogy miért érdemes játszani ezt a játékmódot? Többek között azért, mert 100-as szinten fel tudod oldani a két rendkívül ritka átkot a játékban, a Blessing of Athena's Fortune és a Skeleton Curse-öket. Az, hogy ez megéri a rengeteg befektetett időt, rajtad múlik, de tény, hogy rengeteg tapasztalatot szerezhetsz a harcok során, ami azután mindig hasznodra válik majd. Ti megszereztétek már bármelyik úgymond PvP átkot a játékban, vagy még várat magára? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok!